szegek a jéghideg homokban. Plakát magányban ázó éjjelek. Égve hagytam a folyosón a villanyt. Ma hontják véremet. Haláli fegyvertársunk vagy! Kurva jön, na nézd, hogy fecskes, mint egy léc. Lám, lám, ez a lámasú vindis grét, ez a fészínű vízfejű vindis grét. A Várkonyi ott a kőszívűbe a nagy jelenet után leszállt a kránról, ilyen maga is azért volt, leszállt a kránról, és ott lesz a szervusz. Most tudtuk, ez betegeződünk, soha nem tudtam neki Zoltánt mondani. A buszon keresed, mert ő egy nagy, nagy, nulla. Zoli bátyám, Zoli bátyám, szervusz, tiszteletem. Csak ilyen félmagázós, fél tegezősben voltunk, de nagyon szeretett a Várkonyi. Az egy olyan büszkeségem az életemnek a Várkonyi szeretete, hogy azt nem tudom. Én egyszerűen imádtam a Várkonyit. Hol van az anyám? Az anyám, hol a régi szerelem, hol van az anyár, átsuhant a szívemen, hol van az a tűz, ami karjaidba űz, hol van az a láz, hisz a szívem csupa gyász. Hol van az a nyár? Hol a régi szerelem? Jaj, de messze jár, bánat ül a szívemen. Közeleg a tél, hol a fáró a levél. Hol van az anyár? Elsuhant már. Magának olyan szeme van, mint az éj. Na, 30 éven keresztül tanítottam ezt a történelmet. Kárva akkor valaki mással járt. Kiderül, hogy pszichopaták improvizációja volt. És Karla? Öngyilkos lett. Amikor egy éves volt a kislányunk. Nem értem, mit vársz tőle. Az életem jelentéktelenségét elfogadtam. Jelentése se legyen. Hogyan a Szarajevó kávéházra? Abszolút emlékszem. Olyan nagyon díszlet volt, olyan nagyon... Hol forgattuk? Az bent? Vagy valami rom... Azt terendezted? Én. Te? Jézus, már azt nem tudtam. A Astoriában, igen. Ott? A kicsi? Ott, igen. Tehát a kicsi, csak kicsi van. A reggel a feleségem odaadta a teámat. 20 éve mindig ugyanúgy. Itt van a teád, édesem, ami ma reggel így hangzott.
tönkretetted az életemet. Lehet, hogy nem ezt mondta, de én így értettem. És nem mertem visszakérdezni, hogy megittam a teámat. Féltem, hogy igaza van. Kalap. Elég jól játszottam.